Na, ez a mostani túra videó is egy Balatonbike 365 applikációból származó túra. Ez úgy néz ki, hogy Balaton-Márjaföldről indul, Balatonberény, Balatonszentgyörgy-Vörs. Körülbelül az az eleje, mint ami a múltkor a Bivaj rezervátum felé. De most itt Főnyed, Szegerdő, Tikos, Hollád, aztán vissza két hely, és úgy Balatonújlag, Balatonkeresztúr, és aztán majd megint Márjafürdő. Hát a helyzet az, hogy ezt írta a leírás, hogy ez elég kemény túra, és hogy csak gyakorlat mountainbike-osoknak javasolt, mert Tikos és Hollád között van egy ilyen erdei szakasz, ami elég kemény. Hát az van, hogy ez még annál is sokkal keményebb volt, majd fogjátok látni, mint amire számítottam. Úgyhogy ezt nem hogy gyakorlat mountainbike-osoknak, de úgy őszintén szólva senkinek nem ajánlom. De azért lássuk, hogy ez hogy is nézett ki a gyakorlatban. Na, legutóbb, mikor itt voltam, akkor ez a bőrsi kilátó, ez kimaradt. De most elmegyek és megnézem. Ez állítólag jó látványosság. Előtt is vacakutakon lehet eljutni, de reméljük megérte, hogy majd megéri. Derül, de hát azért nem olyan kicsi, az látszik, hogy elég nagy az projektum. Túlcsípja hát megint. Mindjárt. Közepén van. Ez biztos. Na, bőrsi kilátó, hello, felmegyünk megnézni. Na szóval az a helyzet, hogy ez tényleg olyan szinten elhagyatott helyen volt, hogy gyakorlatilag minden lépcsőfordulóban reménykedtem, hogy nem lesz ott egy ilyen halott ember, vagy elveszett biciklista, de hát végül is nem volt, és hát felértem a tetejére. Én nem mondom, hogy egy olyan hű, de hatalmas nagy látnivaló, de mivel tényleg sokan mondták, meg még az előző videómra is bekommentelték, hogy ezt a kilátót nem kerestem fel, így ezért most fogtam magam és megnéztem, hogy milyen. Hát egyszer megéri, de többször nem hiszem. Hát, ez ilyen. Úgy tényleg kilátni. Kérdés, hogy mire. Ez a szakasz egy ilyen Vörs irányába, ez egy ilyen rendezett erdei szakasz. Mondjuk sokkal nagyobb volt a növényzet, mint a múltkori alkalommal, de hát az ilyen utakat szeretjük. Ezzel még semmi gond nem volt. Során rendesen. Ebben nem lenne jó beborulni. És akkor itt az erdei út elkezdődik, és egyszerűen itt átcsap egy olyan szakaszba, amit így nem akartam hinni a szememnek. Gyakorlatilag ez a rész még úgy, ahogy, de már itt is mindenhol millió egy darab faág, recseget ropogott a gumi alatt. Reménykedtem, hogy egy rövid időn belül véget ér, és akkor majd hamarosan kiérek, és valami az előzőhöz hasonló útra érek ki. Hát ennél csak sokkal rosszabb lett. És akkor jött ez a rész, amin úgy egyébként nem látszik, de ez egyébként egy baromi meredek út felfelé. És így volt egy olyan pillanat, amikor egész egyszerűen bármilyen fokozatban volt a bringa, ezen a átnedvesedett agyagos talajon nem bírtam tovább tekerni, úgyhogy le kellett szállni, és itt már elkezdtem tolni.
most lehetett hallani, hogy rájöttem arra, hogy ugye van ez a gyaloglás segítő program a bringán, segít gyakorlatilag tolni, úgyhogy hát nem is tudom, hogyha ez nem lett volna, akkor iszonyatosan elfáradtam volna, így is baromi fárasztó volt tolni fölfele 30 kilós bringát, de itt ez a motor egy picit rá segített, úgyhogy itt ez valamelyest segítette a kijutást. Szóval, írták, hogy ez kemény lesz ez a rész, de azért ezt nem gondoltam volna, hogy gyakorlatilag nem szabad ráülni a bringára, mert biztosan leesel, vagy megcsúsztatja a kereket valamelyik ilyen árok, úgyhogy és ez nem is a legkeményebb rész, amit most veszek, mert ott nem nagyon volt kedvem kamerát kapcsolni. Volt egy olyan rész, ahol egy kidőlt fa volt az úton, és azt kellett kitalálni, hogy abból hogy tudok kijönni, úgyhogy hát ezt az utat, ezt Edina se meg magamnak se javaslom. Még egyszer, na csá, remélem élve hazajutok. Úgy tűnik, hogy sikerült kijönni a**ból. Most persze megnézzük, itt is a elágazás van, hogy ez vajon melyik, de talán ez az egyenes. Nem se tudja, mindkettő egyenes. Igen, jobb oldali. Szóval meg nagyon kemény volt, és nagyon-nagyon remélem, hogy nem lesz több ilyen, mert konkrétan attól féltem, hogy elsüllyedek a biciklivel együtt, ugye, hogy vagyok. Fokáig a szarba, sárba, legnagyobb ilyen, láttátok a fotókat, meg a videót is, brutálisnek. Úgyhogy most drukkolok magamnak, hogy most már csak ilyen nehézségű út legyen, mint amilyen most itt előttem van, mert különben remélkedem, ez most nem vész annyira, és volt ott egy olyan ugyanilyen hasonló égvődő szar, azt szerencsére elkerül ez az út, úgyhogy hasítok a jobb utak. Meg vagyok, és hát téredő se volt, semmi nem volt, úgyhogy eléggé ilyen túlélő üzemmódba mentem, de most már, amint látod a táblát, itt van Marcali, úgyhogy hajrá haza felé. Na, hát újra itt vagyok, elhagytam Marcalit, és nem is akármilyen élményekkel távoztam, mert ez Marcalinak a, mindjárt gondolkodom, hogy melyik vége az. Azt mondja, hogy déli, igen, jó, déli végében van az Aldi, és hát ott azért kicsit feltankoltam multivitaminnal, jeges kávé, Kinder Maxi King, úgyhogy ebédnek ez most megfelel, és akkor most Marcali, két hely, Balatonon ülök, aztán ez a lókicsárdának integetek. Na, és akkor a jó öreg lókicsárda. Most Edina itt lenne, akkor beugrannánk
Hello, két hely. Na ez már lassan a vége. Csak meg akarom mutatni, hogy ez a két hely is Balatonvilag között az új EU-s támogatásból készült munkaút. Hát nagyon tükörsémen, úgyhogy Edina. Jöhetünk Lóki csárdába, bringával, mit szólsz?